Jó, ezt fogjuk akkor megnézni. A YouTube bohóca The White videója. Mi ez a videó? Lemaradtam. Van valami YouTube-os dráma Hungosztról, akit amúgy igazából én is kedveltem, néztem, ugye Owen McKendry miatt, mert nagyon kedvelem Owen McKendryt, most ezt fogjuk megnézni. Én nagyon gyorsan igazából. Meg az alatta lévő is az. Egyet nézek most meg streambe, jó? Írják ki az embereket az Audi-ban is Győrben, tök mindegy, hogy valaki 20-30 éve ott dolgozik. 20-30 év után kirúgni valakit úgy, hogy igazából annyit mondanak, hogy megrémisztetted az egyik munkatársat, az mondjuk crazy. Leépítés van, és ilyen egyszerűen törvényesen elküldhetnek bárkit, crazy. Szexő volt az egyik, aki foglalkozott Iron Channel üggyel. Alright. Lehet egyik pillanatra a másikra AFK leszek, attól függ be, nyomom a színyát, oxi, de legalább szóltál, úgyhogy köszi. Jó, hát, a Mannim vagy a Bánatcsatát érdemes nézni ilyen trash fosokkal kapcsolatban? Don't hate me, de én nem kedvelem Mannint. Don't hate me, please. Nem tudom, én nem bírok nézni Mannint. Én nagyon nem tudom, én nem kedvelem Mannint, jó? Az oké sok, de Mannin az nem csinált róla még szerintem, vagy csak nem láttam, mert ugye ennek is beszólt a Ghost. Ja, az Idex meg a Mannin, a Saudi az ki is tervez vonulni az országból. Nem csinált. Én sem, don't worry, kedvenc kopaszom amúgy. Figyelj, hogyha most leborotválnám a fejemet, akkor én lennék a kedvenc kopaszom. Jaj, csak vicceltem, biztos nem. De a Csigora Alexra álltam rá most láttam, hogy mi a neve, nem ismerek senkit. Jó, nézzük meg ezt a videót, mi szóltok hozzá. Neki sikerült egy olyan dolog, ami neked soha nem fog. Van egy hunguszt az ágy. Ez direkt fel van speedezve, vagy nem van a gond? Jó, ez direkt ilyen, akkor koncentrálnom kell, hogy mit mond. Ami ez hatalmas egy problémám, hogy mikor valaki gyorsan beszél, tudom, én is nagyon sokszor szoktam gyorsan beszélni, de viszont nem értem. Tehát magyar nyelvben nem értem, hogyha valami gyors. Mindig szél is az van, hogy sokszor beszél Discordon, vagy akár a streamben, én meg így mondd el ezt újra, légy szíves, mert nem értettem, amit mondtál. Mert mindig is állandóan hadar, és nem szoktam érteni sokszor, amit mond. Úgyhogy tökre szuper. De ezt elolvasom. Ezt direkt törölted ki, vagy? Ja, hogy te mondtad, hogy ja, látom. Cseltűzmet törölt ez, ja, hogy magyar is, azt gondolom azért, hogy ne lehessen látni. Ja, közi. Kapcsolat be a szöveget. Várjál, most valaki elindított a Steam-en a játékot, úgyhogy nem látom. Itt van. Hungarian Auto-Generated. Oké. Az előzőt is létszi. Intéz, köszi szépen. A Citex reggelt a B-turul mosóképesülre, aztán B-turul beleállt a Citexbe. Ezek amúgy annyira izgalmasak. Fel tud mutatni egy olyan életet, amire te csak vágyhatsz. Neki sikerült egy olyan dolog, ami neked soha nem fog. Van egy hunguszt az ágyába. Te erre vágysz, de soha nem fogod megkapni, mert egy okádék ember vagy. Ezt a videót azért csinálom, hogy bemutassam, miért káros hungoszt a YouTube-on. Illetve az a célom vele, hogy befejezze azt, amit jelenleg Menj művel. dráma. Jelenleg Ghost úgy működik, hogy vagy vele vagy ellene. A bármiféle kritikát Amúgy ezt észrevettem. Tehát ugye nyilván én azért néztem csak Hungosztot, mert ahogy említettem már, ugye én Owen McKendryt imádom, és amúgy ezt tökre észrevettem, hogyha picikét más volt a véleményed, akkor úgy egyenesen straight-en belevágott valakibe. Nem az volt, hogy objektíven megközelítette a témát, nem. Neked nincs igazad. Ez a véleményed, a te véleményed, amúgy az nem valid, az nem igaz a te véleményed. Ha pedig amúgy egy vélemény, azért vélemény, mert ez, hogy is mondjam, mindenkinek más a véleménye, vagy nem is feltétlen más, de az nem lehet helyes, vagy pedig rossz. Ő pedig azt állítja, hogy van egy jó, meg egy rossz vélemény. Nem bírja a kritikát, pontosan nem bírja a kritikát. Ezt nagyon jól elmondtad, Áron. fogalmazol meg vele szemben, ami lehet építő jellegű is, akkor a szemében egy mocskos, aljas patkány vagy. A nézői, elvakult rajongók nulla kritikus gondolkodással. Amit a Fater mond, az úgy van, vagy úgy lesz. Annak a kevés embernek, akinek megvan a kritikus Úristen, Dwight, de szeretem ezt a Dwight embert, azt hittem, hogy csak én vettem észre ezeket a Hungoszba, de ki vagy, én voltam bele, hogy ki vagyok én, hogy amúgy megeszi, megítéljem, de úristen, konkrétan, mint hogyha az én számból, agyamból pattant volna el
az összes itteni sor, az mondjuk insane work. Gondolkodása, az is csak félve meri kifejteni a véleményét Hungosznak a Discord szerverén, amiért fun fact, engem, Manint, Gogut és Murányi Mátét is kibannoltak azért, mert nem értettünk egyet a Faterral. Ahogy haladni fogunk a videóban, egyre jobban fel fog tűnni nektek, hogy Hungosz egy per egy olyan, mint egy szektavezér. Bocsássatok meg, hogyha a videó folyamán néha Avagy Orbán Viktor, oké. Nem MC mondhatok Isti ilyeneket. fogok Ki mondani, vannak bannolni. ugyanis Hungoszt és MC Isti között egy fikarcnyi különbség sincs. Sőt, azt is mondhatnám, hogy Hungoszt károsabb, mint MC Isti, ugyanis MC Istinek nincsenek felszopói. Amúgy igen, MC Isti, actually, oké, hogy trash, meg nagyon el van magától szállva, de szerintem neki nincsen rendes fanja. Tehát az a különbség Hungoszt és az MC Isti között, hogy MC Istit mindenki mémeli, mindenki csak úgymond nevetségessé teszi azt a személyt. De viszont Hungoszért pedig rajonganak és felnéznek rá. Tehát ez a különbség, hogy Hungoszot full komolynak veszik. MC Istit senki nem veszi komolyan, szerintem még saját magát sem. Azt hinni az ember, hogy egy 25 éves férfi már Szerintem megérett van, én annyira, nem hogy tudom. kezelje az építőjellegű kritikát, vagy 25 éves? Mi van? 25 éves a Hungosz, és rám mondjátok azt, hogy én vagyok 40 éves? A Hungosz 25 éves? Alsó hangon gondoltam őt 40-nek. Micsoda? Oké. a negatív kritikát, de nem, kisbarát, rosszul gondolod. Vagy ha azt gondolod, hogy egy felnőtt embernek van egy felnőtt barátnője, akkor ő majd észesztéríti és szól neki, hogyha netán mondjuk Jobb esetben van neki egy felnőtt barátnője. Oké. hibázik. Nem. Csak adja alá lovat, de ez majd a videó közben úgyis ki fog derülni. Kezdjük mindent a történet legelején. Hungosz feltöltött egy videót, aminek az volt a címe, hogy Maxet Hun meg akart verni egy kislányt. Jaj, nem tudod ki ez a Maxet Hun? Maxet Tényleg Hun nem egy tudom. 18 Úristen, közít vált, hogy elmondod, hogy ki az a Maxet Hun, mert fogalmam sincs, hogy ki az a Maxet Hun, nagyon szépen közöm, hogy elmondod nekem, hogy ki az a Maxet Hun, mert életben nem hallottam egyszer sem, hogy ki az. fiatal srác, aki egy szintén káros trash jelenség, azt Crazy Auto Title. népszerűsíti a fiataloknak, hogy a nyers húsevés jó, és itt most nem a kagylóra vagy a halra gondolok, hanem a nyers csirkehúsra, a nyers tejre, nyers tojásra, stb. Csináltam is róla videót. Van egy titkom. Nem tudom, most ez a momentán, hogy elmondjam, de hogyha a szüleim nem olyanok lennének, hogy leszarnak, hanem, hogy mondjam, nem, fordítva, hogyha a szüleim nem olyanok lennének, hogy érdekli őket, hogy mit csinálok, mit eszek, akkor igazából én is ennék nyershúst. Mert egyszerűen nem tudom, nem tudom. Don't hate me, olyan jó íze van, amikor van a nyers hús, és így tudod, egy picit így belecsipetsz, amúgy eső finom, de nem teszem már, nyilván nem. De amikor fiatalabb voltam, kisebb voltam, mindig próbáltam, amikor csinálták a bolonyait, tudjátok, volt ez a kevert disznó, meg marha hús a bolonyaihoz, abban mindig belecsíptem, és mindig annyira rosszul lettem tőle, és akkor ezt elmondtam amúgy nekik, hogy amúgy meg úgy nagyon finom, meg látták ma, hogy eszem, és azt mondták, hogy még egy ilyet csinálsz? Get the fuck out of here. Get the fuck out of here. You're going to move out. Úgyhogy azóta nem igazán csináltam. Úgyhogy azóta nem eszek nyers húst. Ja, meg egyszer voltam szalmonellás. Oké. Ha érdekel, akkor a videó után nézd majd meg, link a leírásban. Július 14-én Alright. fejlesztünk Murányi Mátéval egy streamet, aminek az volt a célja, hogy objektíven kibogózzuk ennek a történetnek a gubancát. A cél egyszerű volt. Végig objektívak szerettünk volna maradni, és azok Nem is jó maradtunk. dolog, A ne Hungos csináljátok. szekta kedvéért Fúj, elmondom, mi az már objektív nem szó csinálnám. jelentése. Röviden annyi, De, hogy pártatlanok hogyha a maradunk. szüleim Nem nem volt nehéz neveltek volna objektívnak meg, maradni, most is ugyanis azt Maxet tenném. Hun eleve egy káros jelenségnek gondolom, és Gosznak a videója szintén káros. Murányi Mátéval azért csináltuk ezt a streamet, hogy platformot adjunk Hungosznak, illetve Maxet Hunnak, hogy tisztázzák a körülményeket. Illetve Maxet Hunt, mint Korrekt. mindenkit, megillet az ártatlanság vélelme. És most betekintést nyeretek Hungoszba. Amúgy attól függetlenül, hogy amúgy tudjátok, mi jön le most rajtról nekem? Hogy ő full korrekt, és nem azzal, hogy igazából csak hagyd mondjam el a tényeket, és akkor konkrét tények elé állítalak téged, hanem érdekli, hogy a másik személy hogy tudja magát megvédeni, és mi a véleménye, és hogy mit miért tett. Úgyhogy amúgy W. Dwight. Őt amúgy nagyon kedvelem. Ő nagyon jó. Oké? Fúj már, jó.
lósztéket eszek, azt ékezek? Még gondolom, ilyen médiumra gondolsz, nem? És közben hogy kiváltottad azt, hogy igyak, úgyhogy iszok, jó? Iszok. És a szektájába, illetve hogy mik Akkor történtek a most nem streameken. csinálnád? Jó Tényleg nem. szórakozást! Az És ominózus a sushi? incidens vasárnap történt. Sushiba amúgy nem szeretem hogy mondják azt a halat, ami a tetején van, azt nem is szeretem. Én a sushit, hogyha eszem, akkor vagy csirkével eszem, vagy pedig a rákot, de a rák az mindig megvan benne pirítva, sütve. Lazat, nem szeretem a lazacot nem szoktam, semmi lazacos sushit nem eszek meg. Az még engem mit érnek el, mert egyszer kórházig ittam magam, ezt meg nyers húst teszik? I like it raw. A Mondokonon, de most jön a csavar, se Hungó, And se a what? barátnője nem volt ott Rainbow vasárnap a Six Siege, Mondokonon. Rainbow Six Siege, Szóval Rainbow Hungó Six Siege, úgy Rainbow csinált Six egy Siege, 25 Rainbow Six perces Siege. videót, ahol Maxet Hunt azzal rágalmazza, hogy meg akart verni egy kislányt, hogy maga Hungózt, de még egy közeli ismerőse sem volt ott. Csak a nézői voltak ott, ők tanúskodtak. Hungózt egyébként elég paraszociális kapcsolatban van a nézőivel, idézem őt, tűzbe menne értük, és bármit megtenne a nézőiért. Főleg, hogy azok javarészt kiskorúak. Az is nagyon fontos egyébként, hogy Maxet Hunt Legfontosabb rész, nem figyelj, jó, elterelte picit a figyelmet az, hogy R6 megy a háttérben, jó, de figyeltem, jó, értem, hogy miről van szó, oké? Eddig megvan, hogy mizu. direkt résbételte Ghostot és a nézőit, ugyanis ők már hónapok óta beefben álltak egymással. Szóval amikor szintén ott legyeskedett körülöttük Maxet Hun, Ghostnak az egyik 30 év körüli nézője azt tanácsolta a 13 éves kislánynak, hogy fröcskölje le Maxet Hunt egy vízipisztollyal. A kislány eleget tett a kérésnek, az elmondatok alapján az volt, hogy Maxet Hun ezután megfordult, Alapvetően, hogy jut eszébe az, most gondolj bele csak a szituációba, ott egy 30 éves felnőtt férfi, és egy 13 éves kislány azt mondja, hogy fröcskald le vízipisztollyal. Már maga az a mondat, hogy fröcskald le. ledobta a táskáját, és valami olyasmit kiáltott, pontosan nem tudták idézni, hogy nem érdekel, hogy lány vagy, megverlek, és elkezdett futni a lány felé. Majd Hungoszt egyik nézője félrerántotta Maxet Hunt, hogy nehogy bajásson a kislánynak. Maxet Hun elmondása alapján pedig a locsolás után megfordult, és el akarta venni a kislánytól a fegyvert, de nem mondott ilyet, hogy meg akarja verni. Az esetről nem készült videófelvétel vagy hanganyag. A híres MC Isti, a híres Hungoszt a Murányival közös streamünk előtt azt mondta nekünk, hogy szolgál nekünk 12 tanúval, akiknek bizonyítékerőjű vallomásuk van. Stream elején Hungoszt és a barátnője is ott volt, majd a híres MC Isti, aki tűzbe menne a nézőiért, végül otthagyta nekünk a 12 tanút, hogy ők majd kimagyarázzák a rágalmazását. Maxet Hun körülbelül 4 óra, 20 perc alatt elmondta a kis mondókáját, ami a 12 tanúnak 4 óra alatt sem sikerült. Valahogy sohasem egyeztek a történetek, és itt most nem csak kis eltérésekről beszélünk, ugyanis nyilván 12 ember, 12 különböző Macika, jól vagy? Köhögött, hallottátok? Ide krákogott. perspektívából látta a történteket. A tanúk teljesen indokolatlanul ingerültek és arrogánsak voltak. Azt nagyon fontos, Jól vagy, Macika? Jól vagy, Magó? Gyere ide. Jól vagy? Gyere, hercegnő. Nem jössz? Akkor nem, akkor kurva. Mindegy. kiemelnem, hogy a kislány, Maci csak egy büfi, kislány, hallottátok, hogy nem köhög? tartom hibásnak, Köhögött. eleve nem értem, egy 30 éves férfi miért mond ilyen ötleteket. Mit neki 13, locsoljon 14, 15, 16? Mit számolsz amúgy? Maga mit számol? Mi 60? Mit számolsz? What are you counting? What are you counting? Nem is értem. Mi számolsz? egy vadidegen embert vízipisztollyal. Ti itt Hogy ebbe a hányszor live-ba állítod meg, már bármeddig leírta, hozzátok, nem ja! fogtok egy objektív igazságot találni. Hát az objektív Miért igazság az gondolod? az, várj, akkor mondd végig, Máté. Bocsánat, Máté, mond. Az objektív igazság az, hogyha nincs róla bizonyíték, mint elmondtam példának, hogy én is mondhatnék 1000 dolgot a TikTok szégyen részekbe olyan emberekről, akikről láttam videót, de nem találtam meg, mivel nincs bizonyíték, ezért nem teszem bele a videóba. A Ghost egy konkrét 25 perces videót csinált arról, úgyhogy ő ott sem volt, hogy a Maxet Hun meg akart verni egy kislányt. És ennyi, ez csak egy feltételezés. Az a baj, hogy azért nem feltételezés, és azért mondjuk azt, hogy van De meglepődtem, hogy egy hungos.hu-s profilképű
akiről azt hittem, hogy igazából ő maga hungoz, megszólal, és igazából egy csaj lehet, maybe. Szia, ProLikes! Mi történik itt? Hát igazából csak megnézzük ezt a hungosztos kis csodáját, videót, és ez ja. Barátnője? Make sense. Bizonyítékunk, mert most, és itt megint így a bíróságot mondom, mivel ugye Maxed is ezt mondta, a A tanúvallomás barátnője az hogy került bizonyíték ide erejű. amúgy? Tehát, hogy a barátnője miért kavarja bele magát? De neki Ezt is se van értem. tanúja. Oké, Csak azért, mert hogy ő a tehát neki van tanú. egy bizonyítéka, De most- nekünk is van egy bizonyítékunk, és pont ezért nem fogtok tudni egy objektív igazságot De ezek kimondani, nem mert neki bizonyítékok. van bizonyíték, akkor ő tanúja sem bizonyíték? Nem, egyik sem. És ezért mondom, hogy nincs De videó, semmi mögé semmi sem. oldalon bújik. akkor a ti állításotok szerint egyik oldalon sincs bizonyíték, tehát akkor miért vagyunk Nincs. itt? Azért vagyunk itt, mert a Ghost bizonyíték hiányában felrakott egy 25 perces videót, hogy a Maxet Hum meg akart venni egy 13 éves Így van. kislányt. Ott van 15 ember, vagy nem tudom hányan álltak körbe. Igen, és most kérdeztem kérdéseket, és akkor ugye el lett söpörve. A kislány lelépett, Jani nem tud rá válaszolni. Janya, ez a Ennyiről azt is hungoszt. mondhattátok Vagy volna, ki az az lett Jani? volna a videó cím, hogy meg akartak késelni, De vagy mit most tudom itt én. ebből Ezek az csak a- feltételezések, az semmi Rakja, adjon már kontextust. értem. De ne vedd Intézet, ki a szavamba, please. légy szíves. Valaki. Az a lényeg, hogy itt vagytok Nem 12, vagyok nem kell ideges. válok. Nem kell De válok viszont te vele. az vagy. De Hát most én lennék ideges, hát nem engem locsoltak le. Mert felemelted a hangodat rá. Azért, mert közbevágsz a szavamba. De ezt lehet szépen is mondani. Hát de már megkértek titeket Hagy- 100-szor, hagy hogy mondja- hagy egyszerre mondja el, egy Dwight. ember Jó, beszéljen. oké, Egy mondd ember végig. beszéljen. És Mondd megint végig. ketten, a négyen Mondd. bele... Tehát, hogy most Mondd hogy neki, végig. hogy ne emeljem fel a hangomat. Tudjátok, hogy érzem magamat, mint admin meetingen. Oké. Nem hiába lett olyan szabály, hogy mindenki 5 percet beszél, és mindenki le van dífenálva, mert az admin meetingnek mindig az elején, hát valahogy így nézett ki. Jó, valami hasonló volt. Igen. Meg amúgy tudjátok, mi a nagyon durva? Amikor elkezdett beszélni hungoznak a barátnője, tehát hogy láthatjátok, ő itt legalul, akkor ő volt az pont, aki kezdte felemelni a hangját, meg lehetett hallani rajta, hogy amúgy triggerelődve van, később pedig felhozta azt a Dwight ellen, hogy mégiscsak ideges, mert ő is felemeli a hangját. A csajos ugyanezt tette. Csak utána realizálta saját magán azt, hogy ő fel van húzva, és ő a Dwight az picit jobban megemelte a hangját, és akkor ellene használta a felkező, pedig amúgy ő csinálta elsőnek, like, what the fuck? Szia, legendás senki, hellóka. Tehát ez mind csak feltét... És geci beszarok. Ez hihetetlen amúgy. Szóval... Ne legyél ideges. Jó, oké. Szóval, mind, amit mondtok, csak feltételezés. És ezek alapján csináltatok egy 25 perces videót, és most már úgy vagytok vele, hogy jó, akkor jöhet, mehet a rendőrségre, mehet a tárgyalás, meg minden, Kopedó jól és leírta. konkrétan kurvára semmi értelme nincs, ahelyett, hogy belátnátok, Nekünk nincs. jó, Jó, tehát Maxed itt a legeslegnagyobb probléma lényegében az, hogy ugye van ez a Maxed Hun, azt hiszem benne van a neve az, hogy Huntak, minden, szóval ez a Maxed itt van, mint személy, és ő az, aki le lett fröcskölve vízipisztollyal, mit csinálsz, Macika? Borogat valamit. Le lett fröcskölve vízipisztollyal, és neki ment a kislánynak, vagy valami ilyesmi, és ezért van az egész dráma, erről csinált a Hungosz 25 perces videó, de közben nincsen erről bizonyíték, hanem ezek csak állítások. De most Alright. kérlek, nem tudom, hogy szólíthatunk-e a keresztneveden. Szólíthatsz a keresztnevet. Miért rage-baiteled Dwightot most? Nem, én csak reagálok a mondataira, tehát így csak én magamnak reagálok. De hogy mi szerinted van, ez így bocsánat. rendben van, hogy amit Nem, most én magam, tehát csinálsz? figyelj, én amikor beszél hozzám valaki, akkor én szeretem megerősíteni a Triggerelődött a gondolatait, csajos, szeretem lehet megerősíteni hallani a a hangján, gondolatait, előbb tehát ő amikor hozta mond fel egy ezt a mondatot, én arra így hangoslogot, azért rábiccentek, hozom hogy fel igen, csak. itt tartunk, Jó. ez így van, pont. Egyébként a stream előtt Hungus Itt letörölte is a elvesztettem a rágalmazó fonalat. videóját, és Én feltöltött is. egy másikat, hashtag bizonyíték címen, megjegyzem, semmilyen bizonyíték nem volt benne, de a streamben Janka ezt mondta. Ennek a Szóval drámának lényeg mi lényeg, értelme? Én még egy dolgot szeretnék elmondani, és ezt De jó, Maxednek admin ülj. üzenem. A live után vissza fog kerülni Patrik első videója. Leszettem És, ezeket a videókat, már sajnos fuck. És nyugodtan följelenthet minket, hogy rágalmaztuk, ugyanis neki akkor azt kell bizonyítani, hogy az elhangzottak nem igazak. És a bizonyítás nekünk tanukkal, Mint az történik, R6 neki is klip. tanukkal, és majd el fog dőlni a Háttérben már bíróságon, miközben hogy kinek mesélt van igaza. a Light. Várjuk szeretettel, és De hagyj akkor szerinted engedjetek ennek így meg, lenne értelme? ha ő így látja és beperel minket, igen. Ha ő, igen, tehát mi beleállunk,
Ha ő És mi még annyit engedjetek i, meg, u, ez tényleg á, egy ilyen ding, dang, személyeskedő meg, ő. humorbombon lesz, hogy ha a mondokon jegyre nem volt pénze, kíváncsi vagyok, hogy az ügyvédre lesz. Tudom, ez nagyon személyeskedő, humorbombon, tudom, én csak ennyit szerettem volna, és akkor Oniru hallgassátok meg a hungasztos talokat, vannak jó drámát, páran. A hogy a stream után kislányt nem, hogy visszarakta a volna az kislány levízi eredetit, pisztoly hanem mind a fröcskölt kettőt leszette úgy, ahogy van. valakit, Ennyit és meg érhungozték a akarták szava verni, a és előtett Paternak. ki Majd a hungoszt egy stream 25 vége perces fele, videót, illetve a hogy a stream után Maxed is akarta Ghost volna és a megverni a 13 felszopói éves, ilyen éves undorító kislányt. AI szlop képeket generáltak rólunk Murányival, azzal poénkodva, hogy mi próbáljuk kiszámolni, hogy mi merre hány méterre volt, amit amúgy megjegyzem, a rendőrség egy kihallgatáson ugyanúgy megkérdezne. Ezen a képen látszik, hogy mennyire mer a szekta ellentmondani a Paternak, illetve ezen a felvételen hallatszódik, hogy a kislány megkérdezi a Ghosttól, hogy őt amúgy nem utáljuk? És a Fater rávegő, hogy de. Lényegében teljesen semmiben nézve így a kislány saját kritikus Hogy érdekelt a gondolkodását. beszélgetés. Nem utáljuk? Őt nem utáljuk? Ez volt ugye a Megvan 15 mondva, hogy kiket kell kislánynak utálni, ez a hangja. legjobb. Hát most nekünk is biztos meg lesz mondva. Csak egy kurva kellemetlen interakció. Hamarosan jönnek majd az undorítóbbnál undorítóbb gyűlölködések, amiket MC Isti, mármint Ghost elkövetett, de addig is itt van egy mondokonos felvétel Ghostról, ahogy a Murányi Mátéról nyilatkozik, és egy felvétel... Igaz, amikor azt mondja, hogy MC Isti igazából itt a hungoszról beszél, mert egy lapra veszi a kettőt. Nagyon jó fej. Itt van, és nagyon jó fej volt, úgyhogy minden tisztelet az övé. Akkor meg igen. Meg beszéltünk Discordon, meg beszéltünk így is. De ő egy nagyon jó ember. Te ide nem kell lesz, Máté. Nem kell lesz ide. Nem illkelj már ennyire, jó? Hogyha kell pénz, akkor szóljál, küldök, jó? Mert én úgy látom, hogy nagyon milkeled. Ha éhes vagy, szóljál. Dobozolok neked kaját. Te pancser. Nem tudok rád mit mondani. Egy kétszínű dög vagy, haver. Egy kétszínű Addig jött belőle egy kétszínű dög vagy, haver. Oké. patkány vagy. Ezt tudom rád mondani. És ez full őszintén szívből jött. Egyébként elég vicces, hogy pont Ezt tudjátok mi volt? A végén, ahogy mondta az, hogy amúgy ez full őszintén szívből jött. Ez olyan, mint amikor Droxenen van egy adminügy, és a legdurvább ügyről van szó, és ott van a neve mellett az, hogy God. Vagy az, hogy Jesus. Mindenféle Discordja ki van díszítve az, hogy ő mekkora nagy hívő, és a végére azt mondja, hogy ámen. Ez olyan, mint amikor volt egy személy a Szábrán, és olyanokat mondott, hogy dögöljön meg valakinek az egész családja, és a végére oda mondta azt, hogy ámen. Ghost van kiakadva, hogy csináltunk róla egy hosszú streamet, miközben ő egy félórás videót csinált Maninnak a kommentjéről. Egy kommentről érte. Azért muszáj kopasz legyen, nyilván. Egyetlen Hát kopasz. kommentről. Ghost azok mellett, hogy Jó, nem egy bírja a kényelmetlen kritikát, törli is azokat a kommentekben, hiába építő jellegűek és teljesen korrektek. Emellett felül minden egyes résbétnek és eteti a trollokat. Ezzel van hatkült a hogy kezdőbír. felkerült a Tressity-re is, illetve ezért van az is, hogy lassan már egy éve egy Moly nevű troll Nem értem, zaklatja miért őt és a elhatozik családját. közben Murányi amúgy. Máté egyébként figyelmeztette a mondokon, hogy ne csinálja meg ezt a De nem videót, elhatosnak. mivel ezzel csak eteti a trollt szintén, de őt ezt egyáltalán nem érdekelte, megcsinálta, és megint ott van egy félórás videó, jó kis trolletetés, hát ezek után vajon mit fog csinálni a troll? Nyilván folytatni fogja, és még durvábban triggerelni fogja azokkal a dolgokkal, amikre Ghost alapvetően is ugrik, például a halott nagypapája. Mi? Hogy is volt ez a Droxenes admin ügyes dolog, amit mondtam? Alright, igazából ez hasonló az idő. Alázásával, ami nyilván egy nagyon szomorú és elítélendő dolog, hogy valakit ilyennel csesztetünk, de ezekkel a kommentekkel szimplán nem szabad foglalkozni, különben csak még több jön és még durvább, de... True shit. Igazából, hogyha van egy troll, mindjárt beírja Kepi 25. De szóval, hogyha van egy troll, és vannak reakcióid, akkor nem fogják abba hagyni. De viszont, hogyha úgy reagálod le, mint hogyha igazából őt vennéd viccnek, szóval a trollt visszatrollkodod, de úgy, hogy igazából leülteted a trollt, akkor igazából nem fogja tovább csinálni. Vagy pedig a másik jó megoldás, hogy szimplán csak leignorálod úgy, ahogy van a trollt, és igazából abba hagyja. Ez a solution. Én, amikor tényleg ilyen normális napomban nincsen rossz kedvem, akkor én az összes trollnak visszatrollkodom, és amúgy azt szerintem tökre vicces szokott lenni mindig, mert nem tudom, tökre érdekes számomra, hogy mi van így a fejében ennek az embernek, aki trollkodik, de amikor rosszabb napom van, akkor igazából szimplán csak ignorálni szoktam. Úgyhogy ja.
Ennyi a megoldás. Ghost ezt nem tudja felfogni. Ezért van az, hogy hamarosan szerintem egy külön Nagyobb kategóriát trollnak fog kell kapni a lenni. Tress-City-n. mondanak a Jankára. Azt ne szarom, hogy mit mondanak Recipe, anyám. TikTok De live. egy olyan embert számomra senki ne vegyen a szájára, aki belőlem nevelte ki azt az embert, aki ma vagyok. Senki ne vegye a szájába. Büdös most már. Ebből Bazd meg. egyszer készült egy videó, és ezáltal mindenki tudja, hogy mi a Pickit te gyenge indulatos a pontod. srác, nem? A hungoszt. És az a Hogy ne baj, lenne gyenge pontom, Szofi? Hogy ne Tudom, lenne? hogy- de- Egy robot kéne legyek, Szofi? Vagy mi kéne legyek, meg? de Mit olyan kéne nem legyen? mondja, nem ezt mondja. Figyelj már, a YouTube az elmúlt időszakban rólam szólt. Olyanokat mondtak, hogy náci vagyok, meg gyerekverő, akkor mi a Picit túl érzékeny a srác, nem? Szerintem nincs meg a mentálja ahhoz, hogy ő azt a kontentet csinálja, amit csinál. Ez csak a saját véleményem. Hogy igazából, amit ő csinál, ahhoz picit több mentálnak kellene, hogy legyen, és mielőtt beszél, gondolkodnia kellene. Másik dolog pedig az, hogyha valami őt ennyire triggereli, nagyon fontos az, hogy hogyan reagálja le. Nem az a legfontosabb, hogy mit mond, nyilván az is nagyon fontos, de az, hogy milyen hangnemben, az, hogy végig üvölt, meg kurva anyázik, meg olyanokat mond, hogy büdös kurva, meg mit tudom, egy nagyon durva dolgokat, és még a másikat kéri szavon, vagy hogy mondják ezt, ja, hogy még másikat kérdezik ki, hogy amúgy meg persze, hogy a viharban nem lehet ez a gyenge pontom. Ez nem megoldás. Tehát igazából, hogyha megérvelné, két mondat lenne az egész, hogy ez neki nyilván nem esik jól, meg ez nem szép dolog, meg hogy igazából szegény biztosíték, vagy hogy mondják el, szegény bizonyíték, szegénység bizonyítékja annak a személynek, ezt mondják, hogy igazából meg is lenne oldva a dolog, nem? szomról beszélgetni? Szegénységi bizonyítvány. És akkor én Az ugye lesz ne az. jelentsek föl senkit, igaz? De én valakiről szót ejtek, már mindenki rohan a rendőrségre. Mi? Igaz? Hát Ez az, hogyha valaki arról beszél, hogy valakinek meghalt valaki, és ezt használja fel ellene, akkor ez annak a személynek, aki ezt mondja, a szegénységi bizonyítványa. You feel me? mindig így van. Ez mindig így van. Menjen mindenki a büdös k***ba. Ezt tudom üzenni, ezt tudom üzenni, hogy ez a hányinger szar fostalicska, ami itt van az interneten. Ez én voltam, amikor 24 órás stream volt, és nem tudtam ébren maradni, és elkezdtek velem vitatkozni, hogy a Dönner meg a Girosz az különböző nemzetiségé, meg azt mondtam, hogy nem, mert mind a kettő török. És utána belém kötöttek, hogy nem, mert az egyik török, a másik az pedig már nem is tudom micsoda. Ez. Hogy idáig Mondtam azt, hogy jó van, akkor a büdös mocskos kurva. És akkor elmentem aludni, valami ilyesmi volt. lyukadunk ki. Görög. Hogy görög. halottról jót vagy semmit. Idáig lyukadunk ki, de nem fog elbújni. A k***ában nem fog elbújni, mert én ki fogom deríteni. Ha kell, nem legálisan, de kiderítem, hogy hol húzódik meg. Ebbe biztos vagyok. A büdös k***ját, ha meg nem ez a féreg. Mégis mit kell? Mondjátok meg, hogy mégis mit kell még eltűrjek, amikor a rengeteg szedi belőlem a nézettséget. A rengeteg szedi belőlem a nézettséget. Semmi más. Pandora is bazd meg vakarózik a figyelemért. Hát olyan ellentmondásokban van az ember, hogy az valami hihetetlen. Menjen ő is a Ghost egyébként a stream után, miután érezte, Azt hogy a nincsen rohadt igaza, teget, kereste mennyire a pozitív récselt. visszajelzéseket, Nagyon a durván pozitív kiakadt. Tényleg olyan volt, mint az megerősítéseket, a MC-s, nézői ti is nózsok, érezték, hogy tényleg valami egy per nincsen egy. rendben, ezért csináltak neki egy-két ilyen kis videót, ahol kedveskednek neki. Ghost azonnal, szinte másodperceken belül kommentált ezek alá, a többi gyűlölködő bevágás pedig szintén szét kell cenzuráznom a YouTube miatt, de lényegben azt tette fel a pontot az íre, amikor az utolsó streamben, ami Meg most azon július jettem amúgy Hungoszt, 17-én volt, hogy illetve a július 18-án halott nagypapáját hajnalban hozzák fel, embertelen de közben módon másiknak beszélt meg mondja Murányi azt, hogy legyen Mátéval, halott. illetve mindenki mással Ő sem személyeskedett, például Geri Kinnel is, aki egy korábbi barátja, csak ott is valami kis apróságon összezőrrentek, és Ghost már ellenségként tekint rá. Nagyon sokan el így akarnak engem működik. tüntetni. Úgy, de nem lennék a rengetegen, de barátja. nem Owen fognak tudni McEnroe nem akar eltüntetni. valamit csinálni. Bármit, feltölthettek engem Tress City-re, bro. Ollár Patrik a nevem, sziasztok, ügyesek vagytok, hogy kiderítettétek, gratulálok nektek, meg kiderítettétek. Nem, inkább nem mondok semmit. Szóval feltölthettek Tress City-re, verheti a
a Gerikin is, hogy feltöltöttek, meg W-Tracity. Gratulálok, Geri, idáig fajultál, egy kövér kis dagat patkány lettél, úgyhogy gratulálok neked, de én török fel, és megyek előre, mint a talajvíz. Ezek után, Nekem hibám ezek volt. után. Nekem nincsen hibám, bazzeg. Nekem nincsen hibám. Micsoda? 6 óra után Ilyen idejöttél, emberek és írnak admin felkérdeztél tégelyflapot. olyan dolgokat, amik Mi a nem rossz úgy tulajdonságod? és felkérdeztél. Nekem nincsen rossz tulajdonságod. Meg kurva What the fuck? Hát persze, mert olyan elég dolgokat Ennyi- furcsa. Mondom, esküdöm, hogy a Owen McKendry nem állt volna le vele beszélni, én soha nem néztem volna Hungosztot. Nem tudom, amúgy nekem már a leges-legelső érzésem Hungoszta szemben az volt, hogy nekem egyáltalán nem szimpatikus a Pali, és amúgy nem hiába nem szimpatikus, tehát hogy amúgy hagyjuk már. Tehát, hogy úr és a megérzésem azok amúgy mindig jók, tehát a megérzésem azok mindig top tier. Figyelj már, olyan dolgokat állítasz, ami nem igaz. Szerinted, Mi volt az a... Mi volt az? Szerinted Mondj ki kérlek lennék kettőt. akarod? Ő a murányi. Hogy a dolgot mondj pénzért kérlek. csinálom, meg ilyen dolgok. Mi a Isten, hát nem Ő tudom, Manni, mondjuk, tehát hogyha 5.0? van 5000 Meg forintos itt- tagság, meg itt- akkor nem a pénzért csinálod, igaz? meg itt kivezeted a gyerekekre állandóan a dolgot. Hát mert rá vagy te pankár- fixálódva a gyerekekre. Ez egy tény. Anyád van ráfixálódva a gyerekekre. Most miért Az beszélsz van rá. velem? Szerintem ő konkrétan a karrierét teszi ki a kukába, így dobja. Tehát ő össze-vissza kurva anyázik, már halált kívánt, még mit csinált? Mindent csinált igazából a Hungasz. Hű. Amúgy most előd elsüllyedt a szememben. Milyen Még jobban. csúnyán. Azért, mert beállítasz filmnak, te pancser. De Azért. nem állítottad, De hogy onnan beállítanak, ez állítasz be, nem csak- az. Csak Annyit nem mondtam, hogy rá mondod vagy ki, fixálódva a mert- gyerekekre. Nem mondod ki, mert fosol kimondani, Nem, vágod? ennyit mondtam, hogy rá vagy fixálódva a Fosol, gyerekekre, fosol, ami annyit fosol jelent, kimondani, nem, Geci. ami annyit jelent, hogy te mindenütt azt látod, hogy neked meg kell védened az embereket, a gyerekeket, mindentől, ami a világban létezik, mint Daddy Arkangyal. Ez mindentől, hallottam? ami a világban létezik, Jól hallottam? mint Daddy Arkangyal. Ez vagy, rá vagy fixálódva a gyerekekre, ez ezt jelenti. És De ezt szerinted- többször is elmondtam. Szerinted ezt Egyszer én nem mondtam ki a állítottam? PDF dolgot. Szerinted ezt Kicsit én kirázott a állítottam hideg. be magamnak? Micsoda? Kellemetlen volt, Lóki. Ezt az egészet, amit most elmondtam. Azért, mert Faternak hívják. I Hogy te know, mit csak gondolsz? angolul kimű az, hogy Van Daddy benne valami. Arkangyal. Mi van abban a kopasz tojás fejedben? Én ezt szeretném megérteni. Hogy te mi a f***omat gondolsz, mert te azt hiszed, bazzeg, hogy én úgy kezdtem el videózni, hogy akkor most én leszek a angyal, aki megvéd. Te mi a f***omat ember? Hát hogy kezdtél el Emberget. videózni? Inkább először voltál toxik, utána pedig szerettél volna Látod, Mihály Köszi, Arkangyal Ede. lenni, vagy hogy? Erről beszélek, soha nem fogom tudni veled megbeszélni ezt az egészet, és te mindig milkelni fogod ezt a dolgot, mert Hát hiába, nézd, mert ha hülyeséget beszélsz, akkor igen, mert nem szeretem, hogyha az emberek hülyeségeket beszélnek, és te, Hungosz amúgy tényleg csak fasságot pancser beszél. vagy, és szánalmas vagy szerintem. de ezek az érveid ellenem. Nem az, hogy egy Én kétszínű érveltem geci eddig. vagy. Egy kétszínű De ez geci egy vagy, érvelés az az szerinted? érvem. Az, hogy körbe szoptad a f***mat mondokonon. Ez az érvem. Wow. Ez az érvem, hogy körbe szoptál ott. Wow. Ott fogdostad a karomat, hogy ne legyél ideges, fater, nem? Vagy chillelj le, nyugodj le. Hát nem Ilyeneket tudom, én mondtál te nem így pont. emlékszem amúgy, Jaj. de... Igazából, amit most a Hungosz mond, ezt tette a Dwight, és annyira imádom, hogy bett így vágva konkrétan, hogy ezek pont azok, amiket amúgy ő csinált a Dwight-tal. Tehát ez annyira durva, ezt amúgy többször már észrevettem az embereken, hogy nagyon sokszor vannak ezek, ahogy is mondjam, legalja emberek, jó? Most nem a Hungoszra gondoltam, de amúgy lehetne az is. Na mindegy, szóval vannak ezek a legalja emberek, és mondnak rájuk dolgokat, majd ők elkezdik ezt másra mondani, de igazából saját magukra gondolnak. Vagy valakire mondanak valamit, de mint hogy igazából saját magukról beszélnének. Ugyanolyan fülhallgatónk van, micsoda! Micsoda! Ugyanolyan fülhallgatónk van, beszarsz, figyeld már, mekkora drip, azt. Look at that! Look at that! Ugyanaz a fülhallgató. Oké. Igen, gondolom, hogy te nem így emlékszel. Van már mi Gondolom. bizonyítékod is, vagy Honnan jött ez a hang? Ez innen jött? Gondolom, hogy te nem így emlékszel. Miért van bevágva ez a hang? Fater, Mi nem? van? Vagy chillelj le, nyugodj Nem le. értem.
Hát nem Ilyeneket tudom, én mondtátok nem így valamit. emlékszem amúgy, de... Jaj, igen, gondolom, hogy te nem így emlékszel. Van már mi gondolom. bizonyítékod is, vagy csak tanúk? Jaj, a Janira se Alert? írtál rá, igaz? A Hogy stream menjek alert. milkeljem neked a nézettséget, igaz? Mire is gondolsz? Mire is gondolsz? Ja, nem írtál rá a Janira, igaz? Elmondtam neked, De hogy ki az a Jani? platformot adtam azoknak az embereknek, akik felkerestek, miszerint te bántottad őket. Érted? Ja, szerintem tudom ki Pandorát az a Jani. bántottam. Szerintem a Jani az a 30 igen, éves azt mondta. srác, aki Azt mondta, mondta, hogy hogy zámes. Azt mondta, akkor higgyük Kislánynak, el, hogy urán, spriccelje Nem rá. mondtam, hogy elhittem. Nem Vízi mondtam, hogy pisztolyjal. elhittem. Jóval. Azért mondtam, hogy adtam nekik Van egy barátja, platformot, igen. elmondták, Nem az a meghallgattam 30 őket, éves? belekérdeztem a történetükbe, és azt mondtam, hogy remélem, hogy Hungószt is jön. De hát ugye, megint Janka mögé bújt, most az egyszer hirtelen megjelentél. Janka ilyen meg a csak barátnője, átadás ugye? vége. Csak ide te büdös féreg, ha még egyszer a Vagy nem? páromat ide fogod hozni. Igen. Jó, kaptam Tehát menj választ. most már a büdös k***ben, ennyit tudok neked mondani. Ezek is Tehát érvek egyébként. az a szerencsétlen lány mit ártott neked, te féreg? Mit nem ártott a ártott. szerencsétlen És lány? akkor Az, hogy meg igazából fogd be a büdös belekavarta magát a pofádat, és rosszat drámába. mondtam róla. Minek szólalt Az meg? hogy Pályáról volt szó, a nem szádra róla. a nevét, vágod? Ja, nem Azt, hogy mondhatom ki a nevedd a nevét. nevét a szádra, amikor full normális volt veled végig. Hiszed. nem Úgy ment voltam be a normális Discord veled? callba, hogy hiszizett. Nem, mert itt húzod az agyamat vele, mert tudod, hogy ez az a dolog, amin kirédzselek, vágod? És te semmi más nem csinálsz, te kopasz, te egy rage-baiter vagy, vágod? Az vagy egy kétszínű Azt mondom, hogy rage-baiter. miért kell? Te nem renter vagy, te csak renter szeretnél lenni. Te egy Rage-baiter lenni. Nem mondj már fasságokat. rage-baiter. De renter akarsz lenni, Dehogy csak nem akarok jön én össze. renter lenni, nem Nem mondd jön már össze. ilyet. Te egy Nem mondj már ilyen rage-baiter vagy, csúnyaságokat. az vagy. Egy hányinger vagy. Geri, semmi probléma, tudod, mit akkor pereskedjünk, apa. Kirakom azt, Geri, amit ki az írtál, most? jó? Geri? Na megint Mik miért ezek nem a velem nevek? beszélgetsz? Most velem beszélgetsz, hallod? Kirakom. Nem, mert Patrik, velem beszélgetsz. látom, hogy Gerinek De nagyon beszéljétek meg a Dwight itt Gerivel, van, most így velem random így, beszélgetsz. aki Hiába hozod felvette ide ezt az Maxet, egészet. Hunt, meg a tudja kicsodát, Gerit. Nem, Most velem beszélgetsz, és megint kikitekintgetsz. Nem, figyelj csak, Volt patkány, ez a csinálj fülese is, rólam nekem videót is volt. továbbra is, meg töltögessetek föl, ez is szánalmas, hogy a szektáddal föltöltötök engem a Trash City-re. Micsoda, amúgy a csávónak a DC most rendelkezési lapos, és nincs publik, mert félnek a véleményektől. Zárszektelet, intéztem magamnak, meghívott, és mindent látok. De csak lörg meg kibasznak. Úristen, de jó vagy, Áron. Nem gondoltam volna azt, hogy ennyire durván benne vagy ezekben, akkor te is imádod a drámát igazából. Úristen, de jó vagy. Azt a rohadt teget amúgy. Nagyon jó. Nagyon jó. Nekem nincsen szektám, ne haragudj. Nem a nincsen szektád, a szájába szarsz a nézőidnek, annyira vagy. Tehát nagyobb karaktert Ne játszol. haragudj. Vagy valami random barát az, akivel rossz van, van, mert volt barátja. Ez számomra annyira fura, nekem nincsenek olyan barátaim, akikkel már nem vagyok jobb. Én egyszerűen nem vesztem össze senkivel, aki a barátom volt. Még el van vakulva. Hidd el, hogy nagyobb szektában Aki egyszer a barátom volt, azóta is a barátom volt, pedig szimplán csak már nem beszélünk. Hát igen, csak a Nekem nincs ilyen barátom. Akivel összevesztem volna, és azért nem vagyunk barátok. Nincs ilyen egyszerűen. Nem várok. Szobd le magad, Máté. Hungosz meg így Tényekkel sorolja mindig ezeket meg az lehet embereket. ijeszteni az öreg Daddy Ghostot amúgy. Szóval én csak azt tudom tanácsolni Ghostnak, hogy tűnjön el a faszomba a YouTube-ról. Micsoda! Úristen, de szeretem azokat az embereket, akik így mondják ki ezeket a dolgokat, és úristen, szia, Rgeri. Hello.